És mi lett magából? Semmi. Egy nulla. Állás nélkül van. Nem vesznek fel sehová. Na és mit gondol, mi ennek az oka? Elolvasta az írásaim? A tréfa. Kora délutáni vonat, odakint lassú eső szemerkél. Bujócskát játszik a napfény. 1955. Útitársam, aki velem szemben ül, nagy orrú, gunyoros szemű férfi, elelbóviskol. Egyszer csak felriad. Az ördög vigye, már fogja a cópmunkját és törtet kifelé, hogy leugorjon a mozgóvonatról. Le ne ugorjék, mert kitörje a nyakát, mondom. És melyik a következő megálló, kérdi tőlem. Balaton Lelle. Akar hallani egy sztorit Lelléig? Miért ne? Kérdem én. Na jól van. Több mint egy éve ül egy pofa magánzárkában. Most nyílik az árkajtója, és belép rajta egy hóri haragas kopasz ember. Tetőtől talpig fekete öltönyben. Én vagyok az ítélet végrehajtó, mondja. Szóval a hóhérnak tetszik lenni, mondja neki az. Igen, köznyelven így mondják, egyezik bele a másik. De én ítélet végrehajtó vagyok, és én fogom felakasztani önt holnap. Mit óhajtan a vacsorára? A pofa vacsorát rendel. Aztán tollat, meg papírost kér, ahogy ez ilyenkor szokás. Megjön a vacsora, a papír, a toll. Meg ráadásnak 2 tiszt is. Leülnek a sarokba, és figyelik szótlanul. Elfogy a vacsora, az egyik papíron ott a búcsúlevél, a másikon elkészül a búcsúvers. Akkor a vaslépcsőn csizmák dübörögnek végig. A pofa, aki nem különösen beszarja alatt, most úgy áll fel, hogy 2 kézzel fogódzik az asztalba, bacognak a fogai. Előtt áll a börtönparancsnok, amögött a hóér, majd kilép a hóér a parancsnok mögül, és azt mondja, közölnöm kell önnel, hogy a vezérőr nagyelvtárs parancsára megvicceltük önt. Tekintse úgy, hogy az egész csak tréfa. A mai kivégzés elmarad. Az emberünk leroskod a pricsre, különítmény távozik. Az ajtóból hirtelen visszafordul a hóér. Na, azért mégiscsak jobb a tréfa, mint a kötél. Ugye? Az emberünk csak ennyit mond. A jó kurva anyádat. Esküszöm, nem emlékszem rá, hogy valaha is egy vonaton utaztunk volna. Ez akkor is a maga története. Egyszer meséltem el egy este szűk baráti körben. Igaz, hogy volt ott 1 vagy 2 fiatal újságíró. Én voltam az egyik. Nem értem, tényleg nem emlékszik rá? Vagy csak... Nyúzottnak látszik az arca. Mi történt magával az utóbbi időben? Megpróbáltam lenyelni a maga sztoriát. Nem tudom, emlékszik-e rá? Én ott hagytam a társaságot. Bezárkoztam a fürdőszobájába, és hánytam, és bőgtem. És amikor kicsalogatott onnan 20-szor, megkérdezte magától, hogy bírja ezt, hogy bírja? Hogyan tud ilyen történetekkel együtt élni? Hogy? Maga azt mondta, süllyesztük el, mint a régi családi fényképeket, és ki tudja, egyszer majd előveszi talán. Engedelmével én inkább megírtam. Sajnos a sztori akkor is az enyém. És még nem jött el az ideje, hogy elővegyük a fiókból. Ezek szerint a maga lapjánál sincs helyem. Nem, ezt én nem mondtam magának. És mi az oka, hogy nem lépett vissza a pártba? Mert nem akarom, hogyha a párt újra téved, nekem is vele kelljen tévednem. És ezek után, a keserű tapasztalatok után, hogy ítéli meg az ország dolgait? Ez az ország a hazám. Akár akarják, akár nem.
Egészségére. Egészségére. Jó reggelt! Jó reggel. Ide irányítottak. Azt mondták, ez lesz a szobám. Te vagy az Éva? Én. Ez lesz a... Csak az ajtó. Meg lehet itt bolondulni. Vagy téged nem zavar? Nem, dehogy. Csak az a fontos, hogy munkám legyen. Jó, nekem akármilyen asztal. Csak írni lehessen rajta. 2 éve nem dolgoztam. Útközben kaptam valakitől. Már nem akartam visszamenni. Teljesen kiszáradt a földön. Rögtön hozok vizet. Lakásod van? Albérletem. És férjed? Az nincs. Egyedül élek. És neked? Nekem van. Csinos? Eléggé. Van róla fényképed? Nincs. Líviácska, Vájúhoz. Jó, megyünk mindjárt, egy pillanat, igen, megyünk. Nem jössz kajálni? Nem, van otthon 2 tojásom. Na várj, rögtön szerzek ebédjegyet. Mennyibe kerül? Ugyan? Ne törődj vele. Majd elsőjén megadod. Hát akkor kezdjük. Heti szerkesztőségi értekezletünket megnyitom, a héten vándorelvtársat jelöltük ki az új lapszám értékelésére. Kérem, mondja el a véleményét. Kedves elvtársak, engem ért az a megtiszteltetés, hogy értékeljem lapunk heti számát. A dialektikus bírálatnak eredményeink mellett nem szabad megfeledkezni a hibáinkról sem. Egészében véve mégis azt mondhatom, hogy ezzel a számmal nagyot léptünk előre. Ami pedig a kétfrontos harcot Én illeti. nem értem, vándorelvtárs, hogy mit akarsz azzal a 2 frontos harccal. Itt a folyosón pár perccel ezelőtt még arról beszélgetünk, hogy a cikkeink unalmasak, mellé beszélnek vagy hazudnak. Ugyanígy a riportjaink is. Miért nem ezt folytatod? Miért beszélsz most egész másról? Fel tudjátok fogni, hogy mennyire megalázó ez?